Szevasztok, Tyupi vagyok, GTA 5 második része a küldetéseknek. Ugye itt hagytuk abba, pont itt, hogy kész a küldetés. És kezdjük is el a következőt, tehát ugye megérkezünk ide a házhoz. Úgyhogy, vagyis hát nem házhoz, hanem a küldetés haláshoz. És ugye a haverunk pont itt dumál, kicsit felpörgettük azért az eseményeket. Direkt nem akartam eltekerni, hogy azért tudjuk, hogy miről is van szó, meg hogy hol vagyok most a küldetésben. Hát, hogy beülünk az autóba, el kell menni valahova, egy házhoz kell elmenni, és itt az lesz a küldetés, kérlek szépen, hogy ne vegyenek észre. És el kell lopni egy autót, egy szép kocsit. Bemászunk, itt a kerti szélszerve az elbuktad. Most itt azért próbálok itt dumálni, hogy segítsek azoknak, akik esetleg itt el akarnak. Vagy esetleg nem tudják. Hogy mit kell csinálni, teszem hozzá, én amikor elsőre csináltam, hogy körbe-körbe mentem a házon, és sokat. Mire rájöttem, hogy hol kell menni? Még meg nem láttuk ezt a szép autót. Szóval megvan ez az autó, és erre szépen felugrunk. Egyébként írja is, de gyengébb a kedvér, mint például én. Nem tudtam. És most azért elmondom. Szépen bemászunk itt az ablakon, és akkor sunyizunk, úgyhogy ne vegyen észre senki. Közben itt ugye megy a duma. Meg a szitkozórás, hopp, ott egy kis izé, kis csajszí. Most ugye mutatja nekünk itt térképen, hogy egy kis csaj jobb oldalt, meg bal oldalt van valaki, akit meglesünk. Megy a videójáték haver. Fekszik az ágyba a haver és csapatja a videójátékot. Kemény. Kemény élet ez. Csajsz meg elvileg ott a szobájába. Úgy is van, ott telefonál az ágyon. Gondolom én. Mindegy, a lényeg, hogy nem buktunk le. Úgyhogy sunyizunk szépen tovább. Itt a konyhánál nagyon sokat szoptam. Még azok ott beszélgetnek. És azok észrevetnek, akkor cumi. Csak így bátran. Csak egy bátran sunyulva, megyünk, és nem vesznek észre. Egyébként végig lehet nézni a jelenetet, csókolóznak meg minden, megy a romantika. Na itt a kocsi, amit el kell lopni. Király. És nyílik a garázs ajtó, és már el is loptuk. Csodálatos. Kicsit felregáltuk az eseményeket, hogy jött egy telefon, bla bla bla. Hoppá, és valaki előbújt a hátsó ülésre, te mi a francot keresel itt, haver? Kemény. Mondom, ennek a kocsiját akartuk ellopni nyilván. Honnan tudta, hogy jövünk lopni? Amúgy. Na mindegy. Kicsit felpörgetjük a dumát. Jön a komoly zene, remélem tetszik. Bű! Itt most ki volt vágva egyébként az út, meg minden, mert nem akartam órás videókat csinálni. Szóval ez volt ugye a következő küldetés. Dumba. Ó, megkaptuk a kis pénzünket, közkölyök, azt mondta neki. Na, verjük szar rá itt az autó kereskedőt, vagy nem tudom mi volt ez. Üff, paf, ugye nekünk itt bal felül írja, hogy mit nyomjunk. Nyilván Xboxon vagyunk, ugye nem kell mondani. Azért látjátok ABX. BAX, ha sorrendbe akarunk menni. Most már csak B. Szétbézem. Mi van? Hát nyomom a fejét, mint az állat. Püff! Ezeket direkt nem pekeltem el egyébként, mert ezek jó jelenetek. Jó megy a szöveg amúgy. Püff! Itt már ugye tekerhetünk. Ennyi. Na, kész van, a következő küldi. Ilyen kis írja, hogy nekünk így is van. Kész. Na nézzük, mi lesz a következő. Blagy. Ugyanígy itt vagyunk a háznál, ugyanhol az előbb elloptuk a kocsit. M lett a térképen a jelölése. Szép kis házikó, és kis világosodik. Hoppá, és itt is vagyunk. Szép a táj amúgy. Nagyon jól néz ki. Na, ki lesz egy órás beszélgetés. Remélem, a zene azért bejön. Én négyszer egy gyorsítása van, és ez a dumának így is egy percet majd csak. Nagyon kemény. Nem, ne ragadjatok, hogy beletekerek, de azért nem akartam itt olvasni, meg kínlódni, meg egy órás videót sem.
itt egy ilyen 40 perces videóban csináltunk egy 15 percet ezekkel a vágásokkal, hanem mindegy, ez legyen az én gondom, de szerintem sokan azért nézik meg a küldetések kíváncsisága véget. Na hát ugye megjöttünk, beszélgettünk vele, és most megyünk a kocsikával valahova. Térképen ugye mamuratja is nekünk, hogy hova. Itt lesz egy kis vágás, és már ott is vagyunk. Adjaink a kapu, hogy? És itt is vagyunk. Üldözni kell ezt a hajószállító kamiont. Kibaszott közel kell menni hozzá, hogy a srác rá tudjon ugrani. Azért szólok, hogy aki nem tudja, hogy mit kell csinálni, azért azt tudja, hogy mit kell csinálni. Bár mondjuk rá lehet jönni, mert én is rájöttem a rossz hangolommal. Vagyan élkül. Úgyhogy szerintem nem fog vele senki se el akar dönni. Közben itt látjuk, hogy harcol a haverunk. Ezt majd ennél durvább jelenet is amúgy. Leesett. Egyelőre mi vagyunk a jók, mindjárt bemászik a fickónk. Jó, bújjál, haver! És jön a következő áldozat. Piff, paff, puff! Az indiák? Na itt mire rájöttem. Srácok, itt annyit kell tenni, hogy lelövitek. A csávód. Piff! Egy ilyen fejlővése, mint ahogy én csináltam az előtt. 48 percig kínlódtam, mire sikerült lelőni, csak szólok. Kemény volt. De mindegy, lelőttük a csávót, és akkor ugye megy tovább a jelenet. Szóval aki elakad, fejbe kell lőni a csávót, hogy ne dobjon minket le. Na, a haver meg mindjárt leesik. Ez konkrétan a M-nek a fia, az a csávó. Aki mindjárt leesik, nem ez, hanem amennyi van a másik. És most meg kell mentenünk, közben itt ugye váltanunk el, vagy hát a B betűt kell nyomkodni, hogy ne a fickót nézze a négyes srácot, hanem minket. Ugolj már! Most! Most! Jó, elkaptuk, mászni volt. Most a niga visszamászik, poppá! Meg szétlocsant a feje. Pff, szép látvány volt. Gyönyörű! Itt ugye közel kell mennünk, megint rá kell váltanunk a másik karakterre, azaz erre, és közel kell menni, hogy ránk tudjon ugolni. Szépen bemászik. Itt jobb lelassítani. Próbáltam úgy, hogy mentünk gyorsan, és bazd meg leesett. Pff. Sírás volt a vége. Na mindegy. Akkor minden megcsináltam, és most megdőlik a niggerünk. Na erről ennyi. Úgyhogy inkább lassan, várjátok, mert még bemászik. Kis hiper szuper gyorsítás. És itt is vagyunk. A szerelőműhelybe. Kis duma. Csávokánk szépen itt hagy minket. Most megmutatja egyébként, hogy lesz egy ilyen szerelőműhely. Konkrétan azt mutatja meg. Duma, duma, duma. És mit csinál, az meg lejt egy taxit, azt elmegy. Ennyi. Hát itt konkrétan ez volt itt a lényeg, hogy kapjunk egy ilyen szerelőműhelyt végül is, mert ugye még a játék elején vagyunk, még nem tudunk bemenni szerelni, meg ilyen apróságok, és most szépen mondhatja itt nekünk a Los Santos szerelőműhelyt. Csodálatos. És akkor itt majd lehet ugye tuningolni az autót, meg mindenféle apróságot, aki GTA-zik, az tudja, aki nem, az meg most már tudja. Amit látjátok, térképen jelzés nekünk egy ilyen kis sprayvel, hát ugye meg lehet javítani a kocsit, ami most ez a cél. Illetve ez a küldetésünk, hát nyilván az első az mindig ingyenes lesz, vagy hát remélem, hát majd mindjárt meglátjuk. Úgy is van free. Úgy van itt egy csomó minden, úgy látom, armor, meg mindenféle bityula. Most ezzel nem foglalkozunk, nem megyünk végig rajta. Azért is volt egy kis pörgetés, meg zene. Na, meg is érkeztünk a házhoz, hát ugye a műhelytől a házig egy jó fél órás út. Attól függ ki, hogy vezet. Konkrétan ennyi volt a küldetés, hogy hazahozzuk ezt egy kis kölyköt. Ugye szerintem ő volt az, aki videójátékozott, hogy megmestünk a szobába. Kiderült, hogy ez a srác ugye M-nek a fia. Köztes show, meg minden, meg izé haverok vagyunk, meg puszipá. Na, hát ennyi lett volna ez a küldetés is. És a következő az, hogy csalattanáljuk meg ezt a örömlányt, mondjuk így szépen, meg kisebbek is néznek. És ugye őtől le fogunk kapni egy küldetést. Duma, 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 duma. Be a kocsiba. Egy kérdőjellel jelzi a térképen egyébként, és puff, ott is vagyunk. Itt a küldetés, el kell lopni ezt az autót, vagyis hát kölcsön veszük ezt a fontató kocsit, maradjuk így.
autómentőt, mondjuk ezt, ez így jobb, egy autómentőt kölcsönveszünk szépen, és ezzel kell nekünk menni valahova. Gyere már, égetem a gumit, mint az állat, még a végén kidurran, itt addig várunk erre a jányra. Rottya, és itt is vagyunk, el kell lopni ezt az autót. Na hát ez egy csodálatos küldetés, nekem sok idő volt, mire rájöttem, hogy mit kell nyomni, pedig írja. Nyilván be kell akasztani a kis kampót. Lejjebb engedjük szépen. Úgy, és be is pattant. És már visszük is. Nyilván térképen ugye mindig jelzi, hogy hova kell vinni, de mi ezt nem várjuk meg. Hoppá, és itt is vagyunk, ahova hozni kellett. Hát több idő ez, azért nem, ahol megvágva, nem győzöm hangsúlyozni. Úgyhogy higgyétek el, semmi nem történt, csak az út lett kivágva belőle. Jó. Na hát ez volt konkrétan a következő küldetés, ami M után jött. Egyébként addig semmi nem volt elérhető a térképen, kipróbáltam, vártam egy csomót, és semmi nem volt elérhető. Még ezzel a tonyával nem beszéltünk. És most már elérhető M, amint látjátok bal alul a térképen. Hoppá, jó felül! Vagy középen? Kiugrott egy pucét csávó az ajtón, vagy ablakon, vagy jó, volt az erkély ajtó végül is. És elmegy. És ott megy egy autóval. Hey, te! Blablabla. Idősebbeknek nem kell magyarázni, mi történt. Kicsinknek meg nem mondom. Na hát most kapjuk el a csávót, konkrétan ez a küldetés. Szerintem ez egy kurva jó küldetés már most, bocsánat, a csúnya beszéd, ez egy nagyon jó küldetés. Na hát itt is vagyunk, ugye a csávókán kiszállt az autójából, kamera rázumból, morbidon, nagyon durva. Ott van fent amúgy, az erkély ajtón, vagy ablakon, vagy erkélyen. Szépen itt megállunk, kiszállunk. Közben kis négyen mit csinál. És most M jön. Na, mit csinálunk? Nagyon kemény, kihúzzuk a házat, basszus, nagyon durva. Nekem nagyon tetszett ez a rész. Most én mozgatom egyébként a kocsit, mennék jobbra-balra. Hoppá, kicsit megrogyott a ház, és hullik széje felé, gyönyörűen meg van csinálva. Eddig szerintem a játékban ez nekem a legjobb. Már nem sokat játszottam vele, de eddig ez. Ez ekkora kemény. És hullik lefele minden. Durva. Hát szerintem ez rohadt jó volt. Tetszett. Na ezért nem kell kis utába szolgálni másnak házába. Na menjünk tovább. Hoppá, és ilyen lett mint a sótól, hogy üdvözlőt kell. Konkrétan át kéne válni a másik karakterre, az mindenki jobban úgy, csak én nekem béna vagyok. Átváltalán a 4-10 kompra, mert most M-nál vagyunk, és kinyitni a két kocsit. De amint látjátok, belementek a fába, és megdöglöttek. És mindjárt átvált a térkép, mintha megöltem volna őket. Most sikerült volna átváltani, most tudtam volna átváltani, és már késő. Szóval ez az én pancsáságom, látjátok, már nem volt ott a fej. Kemény volt. Sokat tököltem bele. És nem sikerült átváltani, basszus. Addig bénáztam, hogy meghalt az ellenfél konkrétan. Na mindegy, nem probléma. Na hát ugye ott is vagyunk a háznál. Vissza kellett nyilván jönni haza. Csodálatosan néz ki az autónk, és jövőre nem fogom fel. Kis turbózás is beszél. És megjöttek a kemény. Fiával. De csak ér azt az ütőt, haver. Püf! nagyon kemény. Én is fenyegető. Remélem nem látsz a fenyegetőt. Már a kit is. Még a csajnyom lefettek. És hát gondolom, hogy nem jó volt az alsó, hogy de tévedtem akkor, bocsi. Elköszönünk, minden szép, minden jó.
Viszlát. Na hát ennyi lett volna, fiúk, lányok. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem. Lesz még majd folytatás, ha van rá igény. Iratkozzatok fel, nem tettétek volna még meg. Azt legyetek jók. Szevasztok!